Nyomjad. Kontroll. Jól van lefelé? Mi van? Nézzen ki úgy. Mit csinálsz te? Hallod? Nézzen ki valahogy az úgy, mint az a már. Úgy, mint azni. Nehogy kiegyenesítsd a faszat. Nem néztél, hogy csináltad? Látod? Hát meg. De nem nézted, hogy azokat csináltad? Azt mondtad, elsőre sikerül. Meg akad leznie. János, elsőre sikerült? Igazán könnyű? Ha! Azt a mindenitbe könnyű volt. Hagyja, csináld meg ezt a másikat. Ott csináld meg a következőt. Fenn, nem, ott nem fog tudni. A legtetejét, félig nyom ki, még félig nyom ki. Félig, hadd ki a gépedet félig, itt megcsinálod, és utána már könnyebben megenged. Érted? Ó, na most szorítsd el. Na, és utána menjél lefele. El kell jól ereszkedni. Na, Jans, megy. Na igen, próbáltuk. Az ide. Csak megmondom, mikor megakad, akkor aztán lehet szorítani. Tessék, mutassam meg én. De még egyszer megpróbáltam. Most egyet csináljuk meg neki. Elég könnyűnek tűnik? Na, adszék ide. Elég könnyű, János. Mondja, mert én nem tudtam. Láttad? Mert én mind azt próbáltam, hogy csináltam, hogy ja. Aha. Nem jött összejön. Hoppá! Hoppá! Szorítsd meg, ne csak szorítsd. Még egyet? Majdnem. Az első az véletlen. Jó, most hoppázd el, lássuk. Na, hoppá. Mindjárt ki van egyenesítve. Hoppá. Hoppá, mindjárt lehet. Nem akart elég. Nyitott ki te, János. Hoppá. Igaz, mi hoppá, nem jól megy? Ez jó volt. Majdnem. Ha összeszorítanád egy kicsit jobban, ereszkedj rá két felől. Az egész súlyoddal. Úgy. Esés megszorítani. Az egész súlyoddal. Az a lényeg, látod, ha riáreszkedsz a súlyoddal, az a titka. Hoppá! Az a titka, melyen egy-kettőre. Na, itt gyere vissza ide, nézd, ezt te jövök. Ezt szorítsd meg. Igaz, elmondom a titkát, akkor már menj. Azért nem tudtam, mert a többit így csináltátok. Ezt raktátok rá. Az könnyen ment, az más. Azt nem kell nyomjad. Ezt nem is mutattátok. Ezt kell nyomjad. Rá kell ereszkedj a súlyoddal, másképp nem megy. mutattátok Az már le van. Most megy. Na, igaz, milyen könnyen megy? Egész végig. Na. Most így jó. Na, és most menj vissza a tetejére, szorítsd össze a tetejét. Engedj jobban ki, úgy. Most ez könnyű mind a... Azt mondod? Megnézném én. Csak 2 órát csinálj. Ah. Szimplán. Visszahőgos lesz a penyer, hogy... Amilyen merő fogja ő is. Nem úgy tartod, János, nyisd szét, érted? Egyből egy lökésre én neked összezárom, úgy, ahogy van. Nem jó. Na, úgy. Elkapod a stikát, akkor megy. Mutassa meg, miért nem tudsz koncentrálni.
mondtad azt a mondást, hogy öreg bádogos leszel, de jó, nem? Ment egyből? Mi úgy látod, hogy nem megy? Úgy látod, hogy nem megy? Ha? Hogy? Mi legelőször? Megfogta a kezedbe. Én mondhatom azt is, hogy nem, mondhatom, hogy igen, úgyse voltál ott. Rábízom a lelkismét.